Sziasztok! Ebben a videóban egy kérdezfelelek videót szeretnék csinálni, és remélem, hogy tetszeni fog, és akkor nézzük is a kérdéseket. Ebbe a füzetbe összeírtam a kérdéseket, de nem az összesre fogok válaszolni, csak a felére, mert a videó másik felében pedig más témáról, egészen más témáról szeretnék nektek beszélni. De akkor nézzük is. Az első kérdés az, hogy hány éves vagy. Én 11 éves vagyok. És ez a kérdés nincs benne, de annyit elmondok, hogy 5. osztályos. Milyen zenéket szeretsz? Hogy milyen zenéket szeretek, ez ugye mindig változik nálam, mert hogyha meghallok egy zenét, akkor mindig az van a fejemben, és ugye az megtetszik. Tehát ugye ez mindig változik. A következő, hogy milyen nevet adtál volna magadnak? Vanda, mert az nekem ugye nagyon tetszik. A következő, hogy ki a kedvenced a Violettából? Én ezt úgy értelmezném, hogy ki volt a kedvenced a Violettából, mert én már egyáltalán nem nézem a Violettát, és csak azért van rajtam ugye ez a pulcsi, mert pizsamában vagyok. És ugye ez egy pizsamám. Persze egyértelműen Violettát szerettem, meg Francescáért is oda voltam, de nem, tehát Francescát jobban szerettem, mint Violettát. Tehát nagyon sok képen van róluk, együtt is, meg külön-külön. Tehát van ritka képem is róluk, tehát ami nagyon ritka, meg ugye a film közben, vagy hát a sorozat közbeni képek is ugye készültek, és azok is ugye megvannak nekem. Elmentettem. Következő, hogy van szerelmed? Van. A következő, hogy mi a kedvenc színed? A lila és a fekete, de persze szeretem a rózsaszínt is, a pirost, a sötétkéket, világoskéket, sötétzöldet, citromsárgát, narancssárgát, tehát ugye ez, de legjobban a lila és a fekete, ami úgy főszín. A következő, hogy van valamilyen házi állatod? Nincsen, sajnos. És az utolsó kérdés, hogyha csinálnál egy műsort, akkor mi lenne a címe, és miről szólna? Hát a műsornak mindenképp én lennék a főszereplője persze, és ugye rólam szólna, és a Nikolett élete lenne a címe, és hát én ezt adnám neki. Facebookra csináltam egy olyan oldalt, ami a Nikolett naplójáról van szó, igaz történet, tehát mindenképp olvassátok el, már az első rész az megvan. A második részt pedig holnap fogom megírni, mert a második rész a farsanggal fog kapcsolódni, és a videó másik felében pedig a farsangról szeretnék nektek egy kicsit beszélni. Szóval igen, és a leírásban majd a profilképet megtalálhatjátok. És elolvashatjátok, és kiírtam, hogy hogyha tetszik egy rész vagy fejezet, akkor lájkoljátok, és akkor folytatom. Ezek lettek volna kérdések, és akkor jön a videó másik felé. Ugye a másik felében a farsangról szeretnék beszélni. Én már nagyon várom a farsangot, és remélem, hogy ti is várjátok. Nem tudom, hogy nézzétek a naptárt, de ma van 4-e, holnap 5-e, és mi holnap fogjuk tartani az iskolában a farsangot. Tehát én nagyon várom, én cica leszek, és kommentben ti is megírhatjátok, hogy ti mik lesztek, vagy hogyha nem öltöztök be, akkor hát az se baj, akkor azt is megírhatjátok, hogy ti nem lesztek ott, vagy nem öltöztök be, vagy igen. És nekünk már, mint felsősöknek, ugye már mondtam az első kérdésnél, hogy 5-es vagyok, és a felsősöknek az ebédlőben lesz megtartva a farsang, tehát ott bulizni fogunk, táncolni, játszani, meg minden.
az alsósoknak pedig a tornaterembe lesz ugye összevonva. Azért szerintem, és amúgy osztályfarsang lesz már, tehát felső tagozatban már osztályfarsang lesz. Én jobban szerettem, tehát nekem ez már sokkal jobban tetszik ez az osztályfarsang, mivel hogy tavaly be kellett mutatkozni, tehát osztály így kiállt sorba, és akkor egyesével mentek végig az embereken, te mi vagy, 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 tehát hogy te minek öltöztél, és ez már annyira untam, tehát 4 éven keresztül én ezt csináltam végig, és végre 5-es vagyok, és már ezt már nem kell csinálni. Igen. Ennyi, és még annyit szeretnék mondani, nagyon sok képet fogok csinálni, tehát rengeteg képet fogok csinálni. Velem együtt, osztálytársakkal együtt, tanárokkal, tehát mindenhogy. Tesómmal is fogok majd, tehát ugye barátokkal, tanárokkal is megpróbálok majd. És igen, és annyit el szeretnék még mondani, 1 darab videó lesz, vagy a farsang után, vagy farsang közben. Farsang után még olyan videót szeretnék majd csinálni, tehát hogy éreztem magam, hogy mi volt olyan, ami kevésbé tetszett, hogy tetszett ez az egész, meg minden. De mindenképp lesz egy videó, és képeket Facebookon és Instagramon is fogtok majd látni. Tehát mindenképp oda fel fogom tölteni, és ja. Ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett nektek, hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, sziasztok, és jó farsangolást holnapra! Sziasztok!